Én úgy látom, hogy amit most befejeztem, az nagyon tetszik, de amit befejeztem 20 évvel ezelőtt, sajnos azt már nem annyira büszkén mondom, hogy azt én csináltam. Tehát magunk is fejlődünk, de hát erre való ez a Dental World, hogy tudjunk fejlődni. Üdvözlöm a társaságot, Borbély Péter vagyok, a Magyar Ortodontusok Társaságának elnöke, aki ezt a Dental World-nek a fogszabályozási szekcióját is szervezi. Igyekeztem olyan embereket meghívni, akik tényleg ismertek a világban, és sok-sok országból jöttek, mintegy 6 országból vannak előadóink, és hát nagyon nagy a spale, nagyon nagy a rés, hogy ki mit mond, de nagyon-nagyon érdekes is. Mind ugyanaz, hogy érzi, hogy látja, az ebben az érdekes egy ilyen konferencián megtekinteni. Tehát mindenkinek javaslom, hogy jöjjön el és nézze meg. Jövőre ugyanitt, hát fejlődni mindig van. Hát fejlődni mindig van. Itt az, akinek nincsen igénye arra, hogy tovább fejlődjön, az ne jöjjön. Csak azok jöjjenek, akik tényleg valamit alakítani akarnak a vállalatokat. De nap mint nap másként látjuk ugyanazt a dolgot. Tegnap beszélgettem 2 indiai professzorral, meg egy táj professzorral arról, hogy milyen az eseteinknek a nagy része. És azt mondhatjuk, hogy az eseteinknek a nagy része, amire nem igazán vagyunk büszkék. Tehát ugyan ők azt mondják, hogy olyan 15%-20%, ami nagyon jól sikerült. Én pedig azt vetettem föl nekik, hogy én másként látom ezt. Én úgy látom, hogy amit most befejeztem, az nagyon tetszik, de amit befejeztem 20 évvel ezelőtt, sajnos azt már nem annyira büszkén mondom, hogy azt én csináltam. Tehát magunk is fejlődünk, de hát erre való ez a Dental World, hogy tudjunk fejlődni. Immanuel Kant, ez a hatalmas német filozófus, aki Königsbergben élt a 18. században, hosszú élete volt, 79 éves korában hunyt el, megfogalmazta a kategorikus imperatívust, ami minden orvosnak valójában az énjének kellene lennie, vagy az lenne a jó, ha valóban azt csinálná. Ő ezt pedig azt jelenteni, hogy mindenkinek kötelessége a jót csinálni, mindenféle önzés és önérdek nélkül. Tehát ez jellemző az orvosokra. Ez az ember, Immanuel Kant, nagyon érdekes ember volt, Königsberget soha el nem hagyta, a megyénél 10 kilométernél távolra nem jutott el. És mégis mindenről tudott és volt véleménye. A Dental World is egy ilyennek kell lennie, hogy azoknak, akinek nincsen lehetősége külföldre utazni kongresszusokra, az idejövőket hallgassa meg.